Sziasztok! Április 22-e a Föld napja. Ezért Berta Kata a Föld meséjét hoztam nektek. Egyszer volt, hol nem volt, volt a világűrben egy bolygó. Messziről úgy nézett ki, mint egy kék üveggolyó. Irigykedve nézett rá a többi égitest, mert olyan gyönyörű volt. A nap nagyon-nagyon büszke volt rá, hiszen ő melengette fényével minden reggeltől estig. Ápolta, nevelte, figyelte, hogyan fejlődik rajta az élet. Gyönyörű kékségét a földet borító tengerek, folyók, tavak adták. Smaragd színben zöldeltek az erdők, mezők. Barnálottak a felszántott földek. Az állatok mozgalmassá tették, az emberek pedig annyit használtak belőle, amennyire életükhöz szükségük volt. Mikor a nap beküldte fénysugarait a felhők alá mélyen, azok vígan jelentették, hogy a földön minden rendben van, színpompásan virítanak a virágok, a fák termései éretten kínálják magukat, a vizek lakói vígan lubickolnak a kristálytiszta tengerekben, majmocskák ukrándoznak a fákon, minden élőlény boldogan éli világát. Egyszer aztán megváltozott minden. Az ember, aki nagyon régóta békességben élt a növényekkel, állatokkal, hirtelen önzővé vált. Kényelmesen, bőségben akart élni, nem érdekelte, milyen hatással van új élete a földre. Ha fázott, kivágott fákat, hogy tűzénél melegedjen, de nem ültetett helyettük újat. Kihalászta a vízből a halakat, mert éhes volt, de nem nevelt helyettük újakat. Leszakította az édes gyümölcsöket, de nem ápolta a termést adó növényeket, hogy teremhessenek újra. Önzése egyre nőtt. Nagy házakban akart élni, szép ruhákban akart pompázni. Gyorsan el szeretett volna jutni bárhová a földön. Már nem volt elég a saját lába, járműveket talált ki magának. Nagy gyárakat épített, amiknek kéményéből dőlt a füst a tiszta levegőbe. A nagy hajóiból mérgező olaj szivárgott a tengerbe, felelőtlenül szétszórta a sok szemetet, levadászta az állatokat és elfoglalta a helyüket. A föld szenvedett. A róla visszaverődő fényhírnökökkel a naphoz kiáltott segítségért. Segíts! Az ember észre sem veszi, hogy elpusztít engem! Segíts, kérlek, hogy megtisztulhassak, míg nem késő! A nap nagyon féltette a földet, és folyton keresett, kutatott, mert nem tudta, hogyan segítene rajta. Egyszer az egyik fényhírnök izgatottan jelentette. Nap, napocska, találtam valakit, aki segíthetne a földnek életben maradni. Igaz, kicsi, az emberek gyereknek hívják, de nagyon sok van belőle. Képzeld, a gyerekek szeretik a földet, meglocsolják a virágokat, hogy ne hervadjanak. Télen a madárkáknak etetőt készítenek, éhen ne haljanak. Imádják az állatokat, simogatják, mosdatják, etetik őket, játszanak velük. Nem dobálják szét a szemetet. Sokat járnak az erdőbe, de nem tördelik az ágakat. Tudnak fára mászni, kedvesek, mosolygósak, szorgalmasak, és legszívesebben folyton vízben lubickolnának a halacskákat. Őket kérd meg, hogy segítsenek a földnek megtisztulni, életben maradni. A nap megértette az üzenetet, és nem keresett tovább. Érezte, hogy a gyerekekre van szüksége, és minden erejével őket kezdte tanítani. Színpompás virágokat szórt a lábuk alá, hogy a gyerekek megszokják a szép színes növényeket maguk körül. Egész nyáron egészségesre süttette a kis testüket, hogy legyen erejük télére. Titkos üzeneteket súgott a fülökbe, hogy lássák, milyen gyönyörű a természet, mely szebbé teszi életüket, és védjék minden erejükkel otthonukat, a földet. A nap nem csalódott. A gyerekek megértették, milyen nagy feladat vár rájuk. Azóta szorgalmasan gyűjtik a szemetet, az óvoda kertjében növényeket ültetnek, magocskákat keltetnek, kiskezük munkáját figyelemmel kísérik. Minden saját termésüknek örülnek. Enni adnak az állatoknak, ha a fészekből kiesett madárkára találnak,
segítenek visszatenni a helyére. A nap megnyugodott. Gyors fényhírnököket küldött a földhöz biztató üzenettel. Ne félj, kincsem, megmenekülsz. Elhasznált, szenvedő tested védi sok-sok gyermek. Okos felnőtté cseperednek majd, és nem felejtik el, mennyi szép élményt kaptak tőled, mikor még kicsik voltak. Ha majd felnőttek lesznek, akkor sem fognak cserben hagyni téged. Megtisztítanak, és megtanulnak úgy élni rajtad, csodaszép kék bolygó, hogy ne fájjon neked. Szervusztok! Sok szeretettel köszöntök minden mesehallgatót. Fésűs Éva, az ezüst hegedű. A rétek és mezők tündére egy egész hosszú tavasz éjszakán át nem hunyta le csodakék szemét, mire hajnalodott, harmad könnye hullott. Éppen arra osont a Lábujjhegyen járó májusi szél, megsimogatta az arcát. Miért búsulsz, tündérke? Elvesztettél valamit? Ó, dehogy! Éppen ellenkezőleg, csóvágatta a fejét a tündér. Sehogy sem értem ezt a dolgot. Mindenkinek kiosztottam mindent a raktáramból. Hét betyet a katicának, fonalat a póknak, csigának a kicsi házat, méheknek a virágborgyűjtő kosárkákat. Mégis maradt fölöslegem egy parányi ezüst hegedű. Ide néz! A szél bámulatában leült egy fodorka levelére. Micsoda hegedű! Ugye kár volna tündérraktár mélyén porosodni hagyni? Csak azt nem tudom, kinek adjam. Bogárkáim szétszélettek, pillangóim táncolni mentek. Kedves májusi szél, adj tanácsot, hogy mit tegyek. A szél elgondolkozva fésülgette a zsengő füveket, a kora hajnali napsugárban, azután így szólt. Meg kell keresned, hogy ki a legméltóbb erre az ajándékra, mert ezt a hangszert csak az érdemli meg, aki bánni is tud vele. Tét próbát, tündérke. Próbát? Az bizony. Meglátod, jelentkező akad bőven, de igazi csak. A májusi szélnek igaza lett, mert alig vitték szét az aranybundás darazsak a hegedű hírét, már is zsongani kezdett a rét. Pontosan a közepén, ahol kört alkottak a százszor kiszípek, gyülekezni kezdett az izgatott bogárnép. Katángok szárán, gyöngyikék szírmán és a nadály nagy bolyhos levelein annyian kapaszkodtak, hogy egy hangya tojás sem lehetett volna közéjük ejteni. De nem csak ők futottak össze, hanem még a zsémbes hörcsög is kiállt a lakása ajtajába, a kíváncsi gyíkgyerekek pedig ráhasoltak a meleg kövekre, onnan lesték torkukban lüktető izgalommal, hogy mi lesz. A nagy tolongásban a fürge futlinkák igyekeztek rendet tartani. Körbefutkostak, s vigyáztak, nehogy valami veszekedés vagy zavar támadjon, s rögtönzött mezei hangversenyteremben. Mert a rétek és mezők tündére ott állt a százszor szép közepén, kezében a parányi ezüst hegedűvel, és szép sorjában mindenkit magához szólított, aki a hegedűt szerette volna. Ki mást illetne, ha nem engem? Kiáltott gőgösen a szarvas bogár, s utána kapott, csak hogy hatalmas, büszke szarvai minduntalan beleakadtak a húrokba, és a finom kis hegedűvel semmit sem tudott kezdeni. Nem úgy kell azt csinálni, tolta félre a hiú hős cincér. Meghajolt, mint egy művész, s nagy lendülettel akart muzsikálni, de alig húzott egyet a vonóval, lekonyult a jobb oldali bajusza. Oda kapott, hogy kipödörje, nehogy közben csorba essék a szépségén. Megint meghúzta a vonót, akkor meg a bajsza másik felét kellett megigazítania. Így azután szüntelenül csak egyet húzott, egyet pödörintett. S a nagy művészetből olyan mulatságos mutatvány kerekedett, hogy mindenki gurult a nevetéstől, sőt a hörcsök a cincért is kifütyülte. Fajankók vagytok valamennyien,
szólalt meg ekkora kövér és szép ruhás rózsabogár. Tönkre teszitek ezt a drága holmit, add nekem, tündérke! Hazaviszem rózsakelyh szobámba, s meglátod, úgy vigyázok rá, hogy szellő sem érinti a húrját. Sajnálom, te sem vagy az igazi, felelte a tündér. Mit ér egy hegedű, ha néma? Lássuk a következőket. Nos, azok jöttek egyre többen, hanem a büszke szarvasbogár nagyon haragudott, hogy nem kapta meg a hegedűt, sértett méltósággal indult kifelé, amikor belepotlott a tücsökbe. A tücsök éppen szerényen be akart osonni a százszor szépes körbe, s rálépett a szarvasbogár egyik lábára. A szarvasbogár ráförmed. Mit keresel itt, te nagyfejű cigány? Nálad különbeket is kifütyültek, most ki innét! A futrinkák tüstént odafutottak, azt hitték valami baj van, és a szegény tücsköt nyomban kitessékelték. Csak messziről hallgathatta, hogy mit művelnek az ügyetlenek az ezüst hegedűvel. A csiga meg sem bírta fogni, mert nem volt mivel, a póknál meg az volt a hiba, hogy azt se tudta, melyik lábával fogja. A katicabogárnak botfüle volt, a sáska azt hitte, hogy ennivaló. A szöcske annyit ugrált vele, jaj, még majd elejti. A tündér mindegyikre csak fejét csóválta, s mire alkonyodott, el is fáradt, és szomorúan bocsájtotta haza az utolsó ügyetlen jelentkezőket. Ekkor egy nagyhasú béka elébe ugrott. Brekeke, add csak nékem, dalom vele, hadd kísérjem! Soha! Villant haragosat a tündér szeme. Akkor inkább törjön izzé borrá, szakadjon el minden húrja! Fogta az ezüst hegedűt, és a sűrű fűbe hajította. Az égen éppen akkor gyúltak ki a csillagok, elpihent a rét, aludni ment a sok bogár. A tündérke is tenyerébe hajtotta szép fejét, csak a tücsöknek nem jött álom a szemére. Fájó szívvel kóborolt az illatos füvek rengetegében. Hát, amint lehorgasztotta azt a kicsúfolt nagy fejét, egyszer csak megcsillant előtte valami a holcsugárban. Uram, fia, az ezüst hegedű, de milyen állapotban? Húrjai leszakadtak, oldala behorpadt, a tücsök majdnem sírva fakadt. Gyöngéden felvette, forgatta, azután kötözgetni kezdte a húrokat, és az oldalát egy kis kavicsal kiegyengette. Kipróbálom, gondolta merészen, amikor elkészült vele, és az egész világról megfeledkezve hegedülni kezdett. Tücsök szíve minden bánatát, örömét és vágyát elmuzsikálta. Cip-cirip, cip-cirip, zengett a nóta. A réteg és mezők tündére felébredt az első szendergéséből, s figyelni kezdett. Semmi kétség, ez az ezüst hegedű hangja. De hát ki muzsikál rajta ilyen szépen? A májusi szél is felrezzent egy vadrózsa bokor mélyén, s együtt indultak el megkeresni az ismeretlen zenészt. A tücsök éppen szíve szakadtából húzta, amikor megszólalt mögötte a tündér. Ki játszik az én ezüst hegedűmön? Szegény tücsök úgy megijedt, alig állt meg a lábán. Kérem, szépen, bocsánatot kérek, dadogta. Én csak megjavítottam, s kipróbáltam, hogy szól-e, de most visszaadom. Ne tessék rám haragudni, csak egy tücsök vagyok. Csodálatos kis hegedűs vagy, hajolt le hozzá a tündér, és nem kell visszaadnod a hegedűt. Legyen a tiéd örökre. Az enyém, ámult el a tücsök, s valósággal beleszédült a boldogságba. Igen, mert te nem csak muzsikálni tudsz rajta, hanem meg is becsülted, felelte a tündér. Most pedig hegedűj tovább, este még szebben szól, mint máskor. Csak az a baj, hogy ilyenkor te nem látszol. De hogy baj, úgyis nagy a fejem, mondta szégyenlősen a tücsök, s újongó örömében tüstént ránt zendített. Cip-cirip, cip-cirip,
Ezüst hedeje dücske, merre van, hová bújt cigányod a fűbe? Cip-cirip, cip-cirip, nem baj az, ha őt sose látod, csak a dal tegye még szebbé a világot. A májusi szél szeliden megsimogatta, a tündér pedig szebben mosolygott, mint a csillagok. Itt a vége, Fusselvéle. Szervusztok, gyerekek! Bizony már nagyon régen találkoztunk. Remélem, hogy hiányzik nektek a mese. Hoztam nektek egy gyönyörű, szép húsvéti mesét. Csukjuk be a szemünket. Úgy. Csiribi, csiribá, fókusz, fókusz. Legyünk ott Meseország szélén. Pritz, prac, prusz. Kinyithatjátok a szemeteket. Az a mese címe, hogy Nagy a munka. Nyulambula még nagy barátságban éltek Tyúkanyóval. Naponta ellátogatott Nyulambula mégtól Tyúkanyóhoz valaki. Tavasz tündér megérkezése óta Nyulambula még veszik meg Tyúkanyó tojásait. Nyifi, nyafi, nyufi, vagy valamelyik nyúlgyerek már szalad is a kosárral, ha meghallja Tyúkanyó kotkotácsolását. Kot, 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 kotkodács! Minden napra egy tojás! Tyúkanyó kíváncsi volt, miért kell olyan sok tojás Nyulambulaméknak? Nem kérdezősködött, hanem szépen felöltözködött. Nagyon szép tavaszi kosztümöt vett magára, és útnak indult. Nyulambulamék háza nem volt messze. Kellemes, enyhe, szép időben lassan sétálva ment. Nagyon jónak tartotta, hogy a lakásablaka nyitva állt. Bekukucskált. No, még ilyet életében sohasem látott. Nagy munka folyt bent. Nyulambula még családjában kicsik, nagyok festették az ő fehér tojásait. Közben jókedvűen énekelgette. Nem csinálunk egyebet, egyebet, tojást festünk, szépeket, szépeket, sok a festék, kis ecset, nagy ecset, ügyes, aki festeget, festeget. Tyúkanyó kopogtatott. Nyúlanyó festékesen szaladt eléje, betessékelte. Nyifi-nyafi és a többiek udvariasan, örömmel üdvözölték. Nyufi szaladt a székért, törülgette, ahogy festékes legyen Tyúkanyó tavaszi ruhája. Nyúlapó megmutatta a sok-sok nevet, a névsort, kinek visznek festett tojásokat. Van, aki piros tojást kér, mások hímeset, kéket, lilát, sárgát, zöldget, tarkát és pöttyöset. Nyúlapó derűsen, nagy örömmel átadott a sok levél közül egyet Tyúkanyónak. Kedves Nyúlapó, nagyon kérlek, ne feledkezz el rólam, hozzál nekem piros tojást. Úgy dugd el a kertünkben, hogy valaki el ne vigye. Hozzál kérlek, nagyon kérlek, a szomszéd kislánynak sok-sok tojást, pirosat, hímeset, meg locsolkodni megyek. Nekem sok tojást adnak akkor, ha szépen elmondom náluk azt a verset, amit tanultam. Napsütötte szép tájakon, jöttem végig az utakon. Felém hajolt sok-sok virág, rózsavízük osztogatták. Megöntözlek most itt véle, piros tojást kérek érte. Köszöntelek, és várlak, kedves Nyúlapó. Tamás. Ó, de kedves, de megható! Kotkodácsolta egyre Tyúkanyó. Van itt még itt sok szép levél. Nézte, nézte, olvasta még sokáig Tyúkanyó a leveleket, s addig a sok nyúlgyerek szorgalmasan festegetett. Itt a vége, Fusselvéle, kerekerdő közepébe, aki nem hiszi, járjon utána. Most ismét csukjuk rá a szemünket. Csiribi, csiripá, pókusz, pókusz, legyünk otthon, pritz, prac, truc. Sziasztok! Fésűs Éva, a büszke tölgyfa. Volt egyszer a körös körül erdőben egy sudár, fiatal tölgyfa. Kékék felé nyújtózkodott, lombjain át aranynapfény szitálgatott, és erős gyökerével a föld minden erejét magába szívta. Ő volt a legszebb az erdőn. A madarak vágyakozva nézték erős ágai hajlását, védelmező lombját.
Szerettek volna rá fészket rakni, de a tölgyfa döjfösen rázta magát. Hessénen haragos népség, nem leszek fészektartó. Szép koronám nem ilyenre termet, hes, hes! Még a pihenő madárkát sem tűrte meg az ága hegyén, és ha olykor egy-egy tudatlan kis jövevény mégis megpróbálkozott rajta a fészekrakással, a büszke tölgy lerázta magáról a félig elkészült madárfészket. Őszidőben a mókusok vidáman felkapaszkodtak a derekára, és szépen kérték, olyan éhesek vagyunk, adj egy kis makkot. A tölgyfa akkor átrecsent mérgébe, hogy a mókuskák ijedtükben majdnem lepotyogtak róla. Csak a hízelgő szél tudott befuvalkodni a lombjai közé, annak a duruzsolását hallgatta reggeltől estig. Lassan mindenki elkerülte. Már az ős sem mert a kérgéhez törleszkedni. Igazán mondom, egyszer a saját szememmel láttam mellette kibújni egy gombát a földből, de amint észrevette, hogy hol van, gyorsan kalapot emelt és elgyalogolt máshová. Képzeljétek, már az árnyéka sem kellett senkinek. Egy darabig így is megvolt a tölgyfa, hanem idővel az évgyűrűk vastagítani kezdték a derekát, és tetszett vagy nem tetszett, belebújt a kukac. Hosszú éjszakákon át kegyetlenül rágta. A tölgyfa hasogató fájdalmakra ébredt. Tavasz volt akkoriban, minden fa boldogan érezte magában az új nedvek keringését, csak a tölgyfa állt rossz kedvűen magányosan szárazon. A féreg egyre jobban gyötörte. Ó, jaj nekem! Sóhajtotta. Elpusztulok! Keserves nyögését meghallotta a közelben tanyázó mókusasszonyka. Tüstént abba hagyta fiacskái mosdatását, és azt kérdezte sajnálkozva. Miért nem szóltál, hogy beteg vagy? Mindjárt ide hívom Harkály doktort. Nem kell, nem kell! Hadonászott a fa. Biztosan bosszút állna rajtam is, összevagdalna a csőrével, amért nem engedtem be az odumba. Ugyan? Mit képzelsz? Csóválta a fejét a mókus, és azért is elfutott a Harkályért. Harkály doktor tüstént ott termett, még pici piros sapkáját sem vette le a fejéről, nem sokat törődött a tölgy fenyögésével, végigkúszott rajta, körbe kopogtatta, azután egy helyen megállt, és erős csőrét mélyen a kérgébe ütötte. Meg vagy mi haszna, férge! Ügyesen kiemelte, és volt, nincs, már el is tüntette éhes kis begyébe. Tölgyfa felsóhajtott. Jobban vagyok. Körös körül őzek, mókusok leselkedtek, madarak figyelték, hogy mi lesz. Mindenki örült, amikor a doktor bekapta a kukacot. A tölgyfa pedig csodálkozva kérdezte. Miért segítettél rajtam, hiszen én rám mindenki haragszik? Erre a körülállók kacagni kezdtek, és a harangvirágok összekoccantották a fejecskéjüket. Ó, te tölgyfa, senki nem haragszik rád, hanem te haragudtál az egész világra, Harkály doktor hozzátette. Beteg voltál, de most már meggyógyulsz. Orvosságot is rendeltem, sok vidámságra, madárdalra van szükséged. Meg lesz, kiáltották az állatok, és mindjárt körültáncolták. A tölgyfa nagyon sokáig nem tudott szólni, csak állt közöttük szégyenkezve. Aztán egyszer csak gondolt egyet, kitárta ágkarjait a madarak felé. Gyertek ide hozzám! Azok nyomban odasereglettek, és örömükben olyan vidámak kezdtek csivitelni, füttyögetni, énekelni, mintha mi sem történt volna.